Az ember nem gondolná, hogy az Ősvezértértől alig 2 kilométerre a 10. kerületben, a Rákospatak közelében állunk. Ez a Felső-Rákosi Réteg természetvédelmi terület, mondhatni központja, egy olyan terület, ahol látható, hogy hatalmas kaszálók, rétek, erdők, illetve láprétek, magassásosok találhatók. Nagyon vegyes és nagyon mozaikos az élőhely. Egyben Budapest legfiatalabb védett területe. 2014. január 1-ében nyert el a védettséget egészen pontosan 164 hektáros kiterjedésben. Ami izgalmas ebben a területben még, hogy nem csak helyi védettségű területet találhatunk itt, hanem a terület középpontjában 3 olyan rész van, amelyek eredeti lápok. Ezek úgynevezett ex-lege, vagyis törvény erejénél fogva védett területek, ezáltal országos szintű védettséget élveznek, és így a Duna-Ipoly Nemzeti Park felügyelete alá tartoznak. Ezzel a 3 lápréttel együtt összességében megközelíti a 200 hektárt a kiterjedése, tehát itt a fővárosban, a pesti oldalon a legnagyobb összefüggő védett élőhelykomplexum. A területen kelet-nyugati irányban végigfut a Rákospatak, a környezetében megmaradtak a hatalmas kiterjedésű puhafás ligeterdők, amelyet elsősorban füzek és nyárfajok alkotnak, de kisebb kiterjedésben megtalálhatóak a patakmenti égererdők is, amely ilyen szempontból egyedülállóvá teszi a területet a fővároson belül, és egy kicsit távolodva a pataktól már inkább a nyílt területek, illetve a bokrosok kezdenek el dominálni. Ezek a mozaikos, egymás sűrűn váltó élőhelyek egészen elképesztően gazdag élővilágnak adnak otthont. A megfigyelések alapján azt mondhatjuk, hogy közel 200 madárfaj fordul elő ezen a közel 200 hektáron. Ezen kívül nagyon gazdag a rovarvilág, megfigyeltük már itt ezen a területen a fokozottan védett keleti rablópillét, ami egy ragadozó, ízelt lábú faj, megtalálható a szárazabb részeken a sisakos sáska, találkozhatunk imádkozó sáskával, a lápréteken vérfű hangyaboglárka él, ami szintén egy nagyon ritka kisméretű lepkefajunk, de van itt fecskefarkú lepke, kardos lepke, ezen kívül találkozhatunk itt menyéttel, hermelinnel, nagyon sok őz van, róka, mezei nyúl, tehát a fajok sokasága az itt azt mondhatjuk, hogy megközelíti az észak-kiskunsági területeknek a gazdagságát. Ez a faj az alacsony pozdor. Az egyetlen olyan pozdor fajunk, ami láprétekhez kötődik. Valóban alacsony, nem nő meg általában 25-30 cm-nél magasabbra. Nagyjából április végén, május elején szokott nyílni. Azért különleges, mert láprétet Budapesten már elég keveset lehet megtalálni. Emiatt ez a faj Budapesten jelenleg máshol nem ismert, csak innen a Felső-Rákosi Rétegről. Körülbelül egy olyan 100 töves állománya ismert. Ez a kormos csáté, ugye azért kormos, mert a virágzata eléggé sötét. Ezek a növényegyedek, amiket itt megtaláltunk a Felső-Rákosi Réteken, azt mutatják, hogy valószínűleg itt már több évtizedes háborítatlanságban élhetnek. Budapesten egyedül itt a Felső-Rákosi Réteken, illetve Soroksáron még néhány helyen találhatjuk meg ezt a növényfajt. Egészen különleges itt a fővárosban, és egyértelműen megérdemli az oltalmat. Egy kiszáradó kékperjés láprét szélén vagyunk most. Jelzi is ezt az élőhelyet, illetve ezt az élőhely szegét ez a növény, amit úgy hívnak, hogy vitézkosbor. Ez egy mérsékeltővi orchideafaj. A virágzás előtt áll közvetlenül ez a növény. Körülbelül ilyenkor május elején, május közepén szokta bontani a szirmait. Azért hívják vitézkosbornak, mert egy-egy virág, ha teljesen kinyílik, akkor egy ilyen kis sisakos katonát ábrázol, illetve hát arra emlékeztet a formája. Nagyon sok veszélyeztető tényező terheli ezt a területet. A védettényilvánítást megelőzően, illetve a védettényilvánítás után közvetlenül feltárásra kerültek itt olyan úgynevezett kábelégető helyek, ahova nagyon sok ellopott kábelt hordtak, és ahol a rézvezetékről, illetve egyéb vezetékekről a kábelburkolatot nagy mennyiségben leégették. Nagyon nagy mennyiségű égéstermék gyűlt össze 2 nagy foltban a védett területen belül. Ennek az elszállításáról, illetve az ártalmatlanításáról és megfelelő lerakóhelyre történő elhelyezéséről a Főkert Nonprofit Zrt. Gondoskodott a fővárosi önkormányzat megbízásából. Összesen több mint 300 köbméter égéstermék került ki innen a területről. Ezt később aztán
termőfölddel töltöttük föl, és innentől kezdve került füvesítésre is sor, ami azt jelenti, hogy az itteni őshonos gyep állománynak a magjaiból gyűjtve teljesen természetes gyepeket állítottunk helyre. Ennek ellenére sajnos a terület még nem mentesült teljes mértékben a veszélyektől, ugyanis az illegális szemétkihordás az mind a mai napig felüti a fejét. Tapasztalunk vandalizmusra utaló nyomokat, a hatósági táblákat, a tanúsvénytábláinkat. Rendszeresen megrongálják, ezeket sajnos javítani kell. Ezen kívül viszont azt látjuk, hogy a természetvédelmi őrszolgálat rendszeres jelenléte, a természetvédelmi kezelés folyamatossága, illetve a helyi gazdálkodókkal kialakított jó viszony az összességében a területnek az állapotát javította a védettség kimondásától kezdve. A gyakorlati természetvédelmi tevékenységekhez még hozzátartozik az is, hogy itt a területen nem csak tanúsvény kialakítására került sor, hanem több odútelep elhelyezésére is sor került. Ennek köszönhetően tudjuk azt most már, hogy Budapest egyik legerősebb mogyoros peleállománya, ami egy védett kisemlős fajunk, itt található a területen belül, és ezen kívül fény derült arra is, hogy a fokozottan védett füles kubik is jelen van a területen, amelyet szintén sikerült mesterséges költőládákkal megtelepíteni. Tehát mindez azt jelenti, hogy a védettség összességében nagyon jót tett a területnek, és az élővilágnak kedvez a jelenlétünk.